A videót az X-Zone támogatta, ahol rengeteg filmes, sorozatos, illetve videójátékos terméket megtalálsz, és a GameCity 10 kuponkóddal számos kedvezményhez juthatsz. Link a leírásban. A Necronomicon egy hatalmas erejű könyv, amelyet Lovecraft műveiben említenek. Lovecraft íróként szerzett népszerűsége miatt a Necronomicon később a horrorirodalom egyik alapvető elemévé vált, és számtalan műben megjelent. Először Lovecraft 1924-es novellájában, a The Hound című műben említik, és az állítólagos szerzője, Abdul Alhazred már egy évvel korábban is szerepelt Lovecraft The Nameless City című írásában. A mű többek között beszámol a Great Old Ones történetéről, múltjukról, valamint megidézésük módjairól. Más szerzők, például August Derleth és Clark Aston Smith is hivatkoznak rá saját műveikben. Sok olvasó valódi műnek hitte, a könyvkereskedők és a könyvtárosok pedig számos kérést kaptak érte. A kitalált kötet hírnevét kihasználva valós kiadók Lovecraft halála óta számos Necronomicon című könyvet jelentettek meg. A Necronomicon elnevezésének eredete sosem volt teljesen tisztázott. Lovecraft szerint maga a cím egy álomban jutott eszébe. Egyesek azt feltételezték, hogy Lovecraftot elsősorban Robert Chambers The Kingi Yellow című novellagyűjteménye inspirálta, amely egy könyvformájában létező, titokzatos és nyugtalanító színdarabra épül. Lovecraft azt írta, hogy a cím a görögből fordítva nagyjából a holtak törvényének képe jelentéssel bír. Robert M. Price azonban megjegyzi, hogy más fordítások is léteznek, például a halottak neveinek könyve, a halottak törvényeinek könyve, a halott nevek könyve vagy a halottak törvényeinek ismerője. Lovecraftot gyakran kérdezték a Necronomicon hitelességéről, és mindig azt válaszolta, hogy teljes egészében a saját találmánya. Egy Willis Conovernek írt levelében részletesen kifejtette. A rettenetes és tiltott könyvekről annyit kell mondanom, hogy többségük teljesen kitalált. Soha nem létezett sem Abdul Alhazred, sem a Necronomicon, ezeket a neveket én magam találtam ki. Ami a komolyan írt, okkult és természetfeletti témájú könyveket illeti, őszintén szóval nem sokra tartom őket. Éppen ezért szórakoztatóbb kitalálni olyan mítikus műveket, mint a Necronomicon vagy az Eibon könyve. 1927-ben Lovecraft írt egy rövid leírást a Necronomiconról, amelyet halála után 1938-ban a Necronomicon története címen publikáltak. Ebben az elbeszélésben a könyv eredeti címe Al-Azif, egy arab szó, amelyet Lovecraft úgy magyarázott, mint az az éjszakai hang, amelyet a démonok üvöltésének hisznek. Egy arab-angol szótár szerint azonban az azif inkább fütyülés, különös hang vagy zajjelentéssel bír. A történet szerint Alhazred egy őrült arab volt, aki a Lovecrafti mitológia lényeit imádta. Szanából származott, és megfordult Babilon romjainál, Memphis föld alatti titkainál, valamint Arábia üres negyedében. Utolsó éveit Damaszkuszban töltötte, ahol megírta az Al-Azifet, majd 738-ban hirtelen és titokzatos módon életét vesztette. Lovecraft szerint a későbbi évszázadokban az azif jelentős, bár titkos terjedésre tett szert az akkori filozófusok körében. 950-ben görögre fordították, és a konstantinápolyi fiktív tudós Theodorus Philetas adta neki a Necronomicon címet. Ez a változat borzalmas kísérletekre ösztönzött bizonyos kutatókat, majd 1050-ben betiltották és elégették. A megsemmisítés után a műről csak titokban lehetett hallani egészen addig, amíg Olaus Wormius latinra nem fordította. Lovecraft ezt a kiadást 1228-ra datálja, noha a valós Olaus Wormius dán tudós 1588 és 1624 között élt. A történet szerint a görög és latin szövegeket 8. Gergely pápa 1232-ben betiltotta, viszont mégis készültek latin kiadások. John Dee állítólag angolra fordította a könyvet, bár Lovecraft szerint ez a változat sosem jelent meg a nyomtatásban, és csak töredékei maradtak fenn. Lovecraft elbeszélése szerint az arab Al-Azif már eltűnt, mire a görög változatot 1050-ben betiltották, azonban említ egy beszámolót egy titkos példányról, amely a 20. században San Franciscóban bukkant fel. A görög verziót pedig nem jelentették többé, mióta egy bizonyos férfi könyvtára 1692-ben leégett. A Necronomicon története szerint a szöveg tanulmányozása önmagában is veszélyes, mivel akik megpróbálják elsajátítani a benne rejlő okkult tudást, rendszerint szörnyű sorsa jutnak. A Necronomicon több Lovecraft novellában és kisregényben is megjelenik. Ennek ellenére Lovecraft meglehetősen szűkszavon írta le a könyv külsejét és tartalmát. A The Nameless City című novellában egy rímpár, amely a történet két pontján is megjelenik, Abdul Alhazrednek van tulajdonítva. Nem halott, mi örökké álmában pihen, s furcsa eonok múltán a halál is elenyészen. Ugyanez a verssor később a Cthulhu hívása című műben is felbukkan, ahol már kifejezetten a Necronomicon idézeteként azonosítják.
A Necronomicon története című írásban Lovecraft azt is megemlíti, hogy a pletykák szerint Elju Pickman birtokolt egy görög fordítást, ami azonban eltűnt 1926 elején. A Necronomicon kétségtelenül terjedelmes műként van ábrázolva, amit jól mutat a The Dunwich Horror című novella is. Ebben Wilbur Whateley egy egyetem könyvtárába látogat, hogy az eredeti Necronomiconban keressen egy varázsigét. A keresett rész a következőképpen hangzik. Nem szabad azt gondolni, hogy az ember akár a föld legrégebbi, akár utolsó urai közé tartozik, vagy hogy az élet és az anyag közönséges tömege egyedül járja útját. Az ősök voltak, az ősök vannak, és az ősök lesznek. Nem az általunk ismert terekben, hanem azok között járnak, nyugodtan és ősi módon, számunkra láthatatlanul. Jogszhatot ismeri a kaput. Jogszhatot maga a kapu. Jogszhatot a kulcs és a kapuőre. A múlt, jelen és jövő egy és ugyanaz Jogszhatotban. Ő tudja, hol törtek be az ősök réges-régen, és hol fognak újra betörni. Tudja, hol jártak a föld mezőjén, és hol járnak ma is, és miért nem látja őket senki. Néha szaguk alapján érzékelhetők, de alakjukat senki sem ismeri, csak azok kivételével, akiket ők nemzettek. Láthatatlanul és förtelmesen járnak magányos helyeken, ahol a szavakat kimondták és a rítusokat üvöltették. A szél az ő hangjukon sikoltozik, a föld az ő tudatokkal morajlik. Erdőket hajlítanak meg, és városokat zúznak össze, mégsem látja senki a kezet, amely sújt. Kadat a hideg pusztaságban ismerte őket, de ki ismeri Kadatot? A déli jégsivatag és az elsüllyedt szigetei köveket rejtenek, amelyekre pecsétük van vésve, de ki látja a mélyben fekvő jégvárost, vagy a hínnárral és kagylókkal borított zártornyot? Nagy túló az ő rokonuk, de még ő is csak homályosan látja őket. Ők undorítóak, és így ismeri meg őket az ember. Kezük a torkodon van, mégsem látod őket. Jogszhatot a kapukulcsa, amelyen keresztül a szférák találkoznak. Az ember most ott uralkodik, ahol ők egykor uralkodtak, és ők hamarosan ott fognak uralkodni, ahol most az ember uralkodik. Nyár után tél jön, tél után nyár. Türelmesen várnak, mert újra uralkodni fognak. A Necronomicon külsejes fizikai mérete Lovecraft műveiben nincs pontosan meghatározva. Az ismert feketebetűs kiadásokon túl gyakran bőrbekötött könyvként különféle fémcsatokkal ábrázolják. A forgalomban kapható Necronomicon kiadások közül sok nem tartalmazza a Lovecraft által leírt valódi tartalmakat. Lovecraft a History of the Necronomicon című írása szerint az eredeti könyv példányai mindössze 5 intézmény birtokában voltak világszerte. A Brit Múzeumban, a Francia Nemzeti Könyvtárban, a Harvard Egyetem könyvtárában Cambridge-ben, a Buenos Aires-i Egyetemben és a kitalált Miskatonic Egyetem könyvtárában. A Miskatonic Egyetem ezen felül őrzi Olaus Wormius latin fordítását is. Lovecraft szerint további példányok magánszemélyek birtokában is voltak. Ez a szétszórt példányok koncepció Lovecraft egyik tudatos eszköze volt. Azt a benyomást keltette, hogy a Necronomicon nem egyetlen könyv, hanem egy tiltott szöveg, amely töredékesen, különböző helyeken és korszakokban bukkan fel, ezzel is erősítve a mitológia hitelességét. Bár Lovecraft maga következetesen állította, hogy a Necronomicon teljes mértékben kitalált mű, ennek ellenére több beszámoló is létezik arról, hogy egyesek valóban valós könyvként tekintettek rá. Lovecraftot magát is gyakran keresték meg rajongók, akik a Necronomicon hitelességéről érdeklődtek. Időnként tréfák is születtek körülötte. Könyvesbolti hírlevelekben eladásra kínálták, illetve könyvtári katalógusokban is hamis bejegyzéseket illesztettek róla. A történet mitológiájában a Necronomicon veszélyes, tiltott műként szerepel, amelyet nem lenne biztonságos a polcon hagyni, ahol bárki elolvashatja. A fikció és a valóság közötti határ még inkább elmosódott a 70-es évek végén, amikor megjelent egy könyv, ami az igazi Necronomicon fordításának állította magát. Ezt a Simon álnéven publikált szerző írta, és bár kevés köze volt Lovecraft mitológiájához, inkább sumer mitológiára épült, és erősen kihasználta a Necronomicon hírnevét. 1980-tól 2006-ig több százezer példányban kelt el, így ez lett a legismertebb Necronomicon kiadás. Marketingje erősen Lovecraft ihletésű volt, és szenzációs állításokat tett a könyv mágikus erejéről, például, hogy a nyugati világ egyik legveszélyesebb fekete könyve. A Simon-féle kiadás sikerét követően annyira elterjedt a vita a Necronomicon hitelességéről, hogy 1998-ban megjelent egy részletes elemzőkönyv, a The Necronomicon Files, amely azt próbálta végleg tisztázni, hogy a mű teljes egészében fikció. Kenneth Grant brit okkultista az 1972-es The Magical Revival című művében azt vetette fel, hogy Crowley és Lovecraft között tudattalan kapcsolat lehetett, és mindketten ugyanazon okkult erőbe kapcsolódtak be. Crowley tudatos mágikus gyakorlatokon keresztül, Lovecraft pedig álmai és írásai révén.
Grant szerint a Necronomicon egy asztrális könyvként létezik az Akasha krónikákban, amelyet rituálékkal vagy álmokban lehet elérni. A Necronomicon számos filmben, sorozatban és videójátékban is feltűnik. Az egyik legismertebb változata a Necronomicon Ex Mortis, amely a gonosz halott filmsorozat egy központi eleme. Ez a konkrét változat később röviden megjelenik a Péntek 13. 9. filmjében is. Emellett létezik egy Necronomicon című antológia film is, ami 3 Lovecraft inspirálta történetet dolgoz fel. Úgyhogy ez lett volna minden fontosabb információ, amit érdemes tudni erről a titokzatos könyvről. Mindenképp írjátok le, hogy mit gondoltok róla. Viszont ez a videó ennyi lett volna, addig is kommenteljetek, iratkozzatok fel, lájkoljátok a videót, osszátok meg, hogy minél több velünk a csatornán, csatlakozzatok a csatornatagokhoz, vagy támogassatok a szuperköszönet funkcióval. Legközelebb találkozunk, szevasztok!